Ismeretlen szerző, 18. század Boldogasszony anyánk Két sarkú, felező tizenkettes Boldogasszony anyánk, régi nagy pátrónánk. nagy énségben lévén így szólít meg hazánk. Magyarországról, édes hazánkról, Ne felejtkezzél el, szegény magyarokról, Ó, Atya Istennek, kedves, szép leánya, Krisztus Jézus anyja, Szentlélek lélek mátkája, Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Nyisd fel az egeket sok kiáltásunkra, anyai palástot fordítsd oltalmunkra, Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról! Kegyes szemeiddel tekintsd meg népedet, segéld meg áldásra magyar nemzetedet! Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról! Sírnak és zokognak, árváknak szívei, hazánk pusztulásán özvegyek lelkei. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Fordítsd el hazánkról ezt a sok ínséget, melyben torkig úszunk, nyerj már békességet. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Írtsd ki, édesanyánk, az eretmegséget, Magyar nemzetedből a hitetlenséget, Magyarországról, édes hazánkról, Ne felejtkezz él el, szegény magyarokról. Mint Istennek anyját régen tiszteltenek, Úgy minden magyarok most is dicsérjenek, Magyarországról, Édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Amiként Szent István örökségben hagyott, Szent László király is minket reád bízott. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Sokat fiad ellen megvalljuk vétettünk. De könyörögi értünk, s hozzája megtérünk, Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról. Jézus fiad előtt hajts térdet érettünk, mert ha nem cselekszed, egy lábig elveszünk. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról dicséret, dicsőség legyen az atyának, a te szent fiadnak, s szent lélek mátkádnak. Magyarországról, édes hazánkról, ne felejtkezzél el, szegény magyarokról.